az is fontos, na mindegy, ez is jó lesz. Csináltam egy ilyen kimutatást, ez nagyon fontos, ezt meg kell csinálni ma. Na, nagyon sok dolgunk van, úgyhogy nagyon figyeljen. Csináltam egy számítást, ez nagyon fontos, és itt van ez a statisztika, ami szerintem valami, ez pedig a mai csataterv. Összesítettem ezeket a papírokat. És szerintem ezek a statisztikák valamiért nem jó, mert itt van ez az új ügyféllista, és ez nem jó, mert itt... Igen? Már rájöttem, mi a probléma a statisztikával, elírtam egy egyest, de már kijavítottam. Kinyomtattam újra a statisztikát, ez most már jó, ott van az egyes is, ami lemaradt, és akkor itt ezeket még nézze át és összesítse. Főnök, olyan sápa, tegyen valamit. És itt van egy lista, hogy kiket fogok felhívni, én fogom meg felhívni, csak azért, hogy lássam, mert ez nagyon fontos, hogy kikkel beszélek, és ide pedig csináltam egy ábrát. Köszönöm, és ez pedig az új ötlet. Úgy szeretek itt dolgozni, annyira jól érzem magam. Maga annyira megértő. Az előző főnököm nem volt ám ilyen. Ő mindig azt mondta, hogy sokat beszélek. Szerintem nem beszélek sokat. Egyszerűen csak fontos információkat közlök. Bocsánat. Jaj. Na, szóval arra gondoltam. Elég?